Nem. Samu Tamás Gergő. Nem. Sáringer Kenyeres Tamás. Igen. Séring Gábor. Nincs jelen. Nincs jelen. Schiffer András. Nem. Schmidt Csaba. Igen. Schmidt Pál. Igen. Schön Péter. Nem. Sebestyén László. Igen. Selmeci Gabriella. Igen. Semjén Zsolt. Igen. Sesták Miklós. Igen. Sesták Oszkár. Igen. Simicskó István. Igen. Simon Gábor. Nincs jelen. Dr. Simon Gábor. Nincs jelen. Simon Miklós. Igen. Igen. Simonka György. Igen. Schneider Tamás. Nem. Soltész Miklós. Igen. Sós Tamás. Nincs jelen. Spaller Endre. Igen. Staud Gábor. Nem. Steiner Pál. Nem. Szabó Csaba. Igen. Szabó Erika. Igen. Szabó Gábor. Nem. Szabó Imre. Nem. Szabó Rebeka. Nincs jelen. Szabó Tamás. Nincs jelen. Szabó Tímea. Hangosabban képviselő. Szabó, még egy Szabó Tamás. Igen. Szabó Tímea. Nincs jelen. Szabó Vilmos. Nincs jelen. Szabó Zsolt. Igen. Szakács Imre. Igen. Szalai Ferenc. Igen. Szanyi Tibor. Nincs jelen. Szászfalvi László. Igen. Szatmári Kristóf. Igen. Szávai István. Nem. Szedlák Attila. Igen. Szekeres Imre. Nincs jelen. Szekó József. Igen. Székiné Dr. Strémi Melinda. Igen. Szijjártó Péter. Igen. Szilágyi György. Nem. Szilágyi László. Nem. Szilágyi Péter. Nem. Szili Katalin. Nem. Szolát Tibor Zoltán. Igen. Szűcs Erika. Nem. Szűcs Lajos. Igen. Igen. Talabér Márta. Igen. Tálai András. Igen. Tamás Barnabás. Igen. Tapolcai Gergely. Igen. Tarlós István. Igen. Tarnai Rihárd. Tassó László. Igen. Teszeli Zoltán. Igen. Tiba István. Igen. Tifán Zsolt. Igen. Tilki Attila. Igen. Tóbiás József. Nem. Tóth Ferenc. Igen. Tóth Gábor. Igen. Dr. Tóth József MSZP. Nem. Tóth József Fidesz. Igen. Törő Gábor. Igen. Tukacs István. Nincs jelen. Turikovács Béla. Igen. Ugi Attila. Igen. Újhelyi István. Nem. Vénémet Zsolt. Vénémet Zsolt. Igen. Vadai Ágnes. Nincs jelen. Vágó Gábor. Nem. Vágó Sebestyén. Nem. Vantara Gyula. Igen. Varga Gábor. Igen. Varga Géza. Nem. Varga István. Igen. Varga József. Igen. Varga László MSZP. Nem. Varga László KDNP. Igen. Varga Mihály. Igen. Varga Zoltán. Nem. Varga Tamás. Igen. Varjú László. Nincs jelen. Vas Imre. Igen.
Vécsei László. Igen. Vejke Imre. Igen. Veles János. Nincs jelen. Víg László. Igen. Vince László. Igen. Vinnai Győző. Igen. Dr. Vitányi István. Igen. Vitányi Iván. Nincs jelen. Volner János. Nem. Vona Gábor. Nem. Völner Pál. Igen. Wintermantel Zsolt. Igen. Wittner Mária. Igen. Z. Kárpát Dániel. Nem. Zagyva György Gyula. Nincs jelen. Zakó László. Nem. Zombor Gábor. Igen. Zsiga Marcell. Igen. Zsigó Róbert. Igen. Köszönöm szépen, jegyző urak. Tisztelt Országgyűlés! Most általános vitával folytatjuk munkánkat. A felszólalások ideje alatt a jegyzők összeszámlálják a leadott szavazatokat az eredmény kihirdetésére és az egyszerű többséget igénylő rendelkezésekről történő döntésre a mentelmi ügyek tárgyalása előtt kerül sor. Tisztelt Országgyűlés! Soron következik az Országos Választási Bizottság tagjainak megválasztásáról szóló országgyűlési határozati javaslat általános vitája és a határozathozatal. Az előterjesztést Téper 764. sorszámon kapták készhez a képviselők. Megadom a szót Navracsics Tibor közigazgatási és igazságügyi miniszter úrnak, a napirendi pont előadójának 10 perces időkeretben. Öné a szó, miniszter úr. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. Szándékaim szerint nem használnám ki a 10 percet sem az idő előre alatt voltára. A jelen előterjesztés az 1997 évi százas törvény, ami a választási eljárásról szóló törvényből adódó kötelezettségem, ahol a 23. szakasz 4. bekezdése így fogalmaz: az Országos Választási Bizottság 5 tagját és szükséges számban pottagokat az országgyűlés választja meg, személyükre, a pártok javaslataira is figyelemmel, a választások és népszavazások lebonyolításáért felelős minisztert tesz indítványt. Tisztelt képviselőtársaim, ennek jegyében 2010. július 1-én önöknek e-mailen, faxon, illetve július 2-án pedig futárpostával kiküldtem azt a levelet, amelyben a pártokat felkértem, hogy tegyék meg a jelöléseiket július 7-éig. Az 5 parlamenti párt közül 4-nek sikerült teljesíteni ezt a kritériumot. Egy párt volt, a 8 évi kormányzásba belefáradt Magyar Szocialista Párt, amely sajnos nem tudta határidőre elküldeni a jelöltjeit. Mivel gondolom, hogy hazugnak bélyegeznének, ezért elhoztam a levelet is. Július 9-én sikerült feladniuk a levelet, amely aztán csak majd egy héttel később érkezett meg. Ennek következtében állt össze az az 5 jelölt, akit most a parlament elé terjesztek. A Magyar Szocialista Párt által meghonosított szokásjog értelmében van benne ellenzéki párt által jelölt tag is, van benne kormánypártok által jelölt tagok is. Kérem az Országgyűlést, hogy fogadja el az Országos Választási Bizottság névsorát. Köszönöm szépen. Miniszter úr, az Alkotmányügyi Bizottság jelezte, hogy nem kíván előadót állítani. Tisztelt Országgyűlés, most képviselői felszólalásokra kerül sor. A Házbizottság állásfoglalása szerint frakciónként 2-2 képviselő 5-5 percben, valamint a szólásra jelentkező független képviselő ugyancsak 5 perces időkeretben szólhat. Ez azt jelenti, hogy 2 perces felszólalásokra nem kerülhet sor. Először az írásban előre jelentkezett képviselőknek adom meg a szót. Elsőként Horváth Zsolt képviselő úrnak, Fidesz. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. Ennek a határozati javaslatnak, amely most előttünk van előzménye is természetesen. Az előzmény az a törvényjavaslat, amely lehetőséget teremtett arra, hogy az Országos Választási Bizottság
tagjainak megválasztása során a következő időszakban egy új eljárásrend is valósuljon meg. Talán mindannyian emlékeznek arra, hogy szintén egy hasonlóan késői órában került sor ennek az Országos Választási Bizottság tagjainak megválasztásáról szóló törvényjavaslat vitájára is. Ennek megfelelően most 4 pontban szeretném összefoglalni, hogy mi is a jelentősége a jelen pillanatban előttünk lévő határozati javaslat elfogadásának. Az egyik lehetősége az, hogy a következő időszakban az Országos Választási Bizottság tagságát tekintve egy teljes megújulási folyamaton megy át. Ennek megfelelően egy teljesen új grémium fog felállni és kezdi meg működését. Az a fajta eljárási rend, amely a következő időszakban jellemzi ennek a testületnek a munkáját, nevezetesen minden egyes általános választás előtt van és lesz lehetőség arra, hogy a tagok megújuljanak, tehát minden egyes esetben akár egy új testület álljon fel. Ahogy a korábbi vitában is elmondtuk, ennek nincs semmilyen akadálya, hiszen számos nemzetközi gyakorlat is alkalmazza ezt az eljárási formát. Ennek megfelelően arra is lesz lehetőség, hogy az egyes választási eljárásokhoz szakosodó szakértők is bekerülhessenek az Országos Választási Bizottságba. A másik jelentős indok, amely arra ösztönzött bennünket, hogy egy új testület álljon fel, az az, hogy önök is emlékezhetnek arra, hogy 2006-ot követően az Országos Választási Bizottság a korábbi Országos Választási Bizottság működését hány és hány botrány követte, hány és hány alkalommal utasította új eljárásra az Alkotmánybíróság a korábbi Országos Választási Bizottság döntéseit, hány és hány alkalommal kellett megváltoztatniuk annak tartalmát. Ennek megfelelően azt gondolom, hogy akkor, amikor a Fidesz Magyar Polgári Szövetség a szavazók bizalma alapján elhatározta azt, hogy Magyarországon működő intézményeket megújítja, azokat működő képessé teszi, akkor ennek sorába beleillik a jelenlegi döntésünk is, amely megalapozza azt, hogy az Országos Választási Bizottság a későbbiek során a feladatának megfelelő színvonalú és szintű munkát végez el. Azt gondolom, hogy nem kis feladat előtt áll majd a most megválasztandó testület. A rossz példát mindenki láthatta. Az elmúlt időszakban még az is felvetődhetett bennünk, hogy Magyarország eljut abba az állapotba, hogy még egy általános választás sem tud botránymentesen lebonyolítani. Ez az állapot meg kell, hogy szűnjön. Ez azt jelenti, hogy az új Országos Választási Bizottság testületétől az a minimum elvárás, hogy a következő időszakban a legmagasabb szakmai színvonalon minden botrányoktól mentesen biztosítsa azt, hogy Magyarország a következő időszak általános választásait ezen a szinten tudja megvalósítani. Éppen ezért javaslom minden képviselőtársamnak az országgyűlési határozat elfogadását. Köszönöm a figyelmüket! Köszönöm, képviselő úr! Következő hozzászóló Lampert Mónika, képviselőasszony, MSZP. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, tisztelt miniszter úr! Értem én, hogy amikor a miniszter úr az expozéjában a Magyar Szocialista Párton köszörüli a nyelvét, ennek mi az oka, mert hát ez az előterjesztés azért önmagában, igen, bizonyára önöknek is van erről valamilyen gondolata. Ez az egész előterjesztés és az előzmény is, amelyre Horváth Zsolt képviselőtársam mutat, ez meglehetősen kínos és kellemetlen. Tehát kellett valamit keresni, amivel megpróbálja ennek miniszter úr az élét elvenni, ezt találta meg. Én csak szeretném emlékeztetni önöket, hogyha már Horváth Zsolt képviselőtársam is beszélt az előzményekről, hogy 2006-ban, amikor 2006 februárjával nekem volt módom belügyminiszterként előterjeszteni az Országos Választási Bizottság tagjait, akkor Fazekas Mariannát, az ELTE Állam és Jogtudományi Kar közigazgatási jogi tanszék vezetőjét, Halmai Gábort, a Győri Széchenyi Egyetem jog és gazdaság